Nagyon nagy szeretettel üdvözöl mindenkit a Kettős Kereszt Ketten Főzünk csatorna. Ma egy isteni finom és rendkívül egyszerűen elkészíthető sajtos csirke mellett fogunk nektek bemutatni. Ehhez legelőször is 80 dekagramm csirkemellre lesz szükségünk. Ezt a 80 deka csirke mellet először is felvágtuk ekkora szeletekre, ilyen kisebb szeletekre, és noha a csirke mellett nem is szoktuk klopfolni, most egy párat azért ütögettünk rajtuk nagyon finoman, azért, hogy egységes legyen a vastagságuk, és könnyebben lehessen vele dolgozni. Tehát nem kell szétpüfölni, épp csak meglegyingetni a húsklopfolóval. Ahogy azt itt mi is tesszük. Egy másik szempont az, hogy esztétikusabb lesz majd a végeredmény. Miután ezzel megvagyunk, következhet a hússzeletek besózása. Mindkét oldalon meghintjük őket sóval, ez az egyik fűszer, amit használni fogunk hozzá. A csirkemell egyébként egy nagyon hálás alapanyag, könnyű vele dolgozni és nagyon nehéz elrontani, viszont isteni finom ételeket lehet belőle készíteni. Sózás után az itt látható színes bors keverékből immár csak az egyik oldalára őrlünk egy keveset. Miután ez megvan, egy fél órát állni hagyjuk, hogy összeérjenek az ízek, közben mi foglalkozhatunk mással. Fogunk egy sütőbe való tepsit, és kevés vajjal kivajazzuk az alját. Mint látható, ez a tepsi elég picurka és nem férne bele az összes hús, ezért mi két ilyen méretű tepsit fogunk használni, azok egymás mellett pont el fognak férni a sütőben, de nyilván ezt egy darab nagyobb bacska tepsivel is el lehet végezni. Itt van tehát a két tepsi, eltelt az a bizonyos fél óra is, úgyhogy elkezdjük foglalkozni a húsokkal. Úgy kezdjük az egészet, mint egy sima rántott hús panírozásával, tehát először megforgatjuk ugye a lisztben, kicsit lerázzuk, bekerül a tojásba, kicsit lecsurgatjuk, és most jön a trükk az egészben, zsemlemorzsa helyett reszelt sajtban fogjuk megforgatni. A két sütőt azért készítettük elő a vajjal, hogy amikor ezzel a művelettel készen vagyunk, ne kelljen még külön egy tányérba kirakni, hanem rögtön kerülhessen be a már kivajozott sütőbe ígyni. Javasoljuk mindenkinek, hogy nyugodtan készítsen ki középre több tojást, mint amit általában egy panírozásnál használni szokott. Nem baj, ha marad belőle, sőt az a lényeg, hiszen a tojásra egy későbbi művelet során még szükségünk lesz. Sajtból több fog kellene, mint mennyit itt látni lehet, viszont nekünk egy kicsit meggyűlt a bajunk a mi sajtunkkal, túlságosan puha volt, és lereszelés után eléggé elkezdett tapadni egymáshoz a lereszelt sajt, úgyhogy inkább több apró részletben végeztük ezt el. Javasolt különben előtte a sajtot egy picit berakni a mélyhűtőbe, hogy könnyebben lehessen vele bánni, ha valakinek ilyen puha sajtja van. Tehát, mint látható, mi bővebben ütöttünk fel tojást, és így maradt is, ami azért jó, mert ebben a tojásban egy kis tejfölt még össze fogunk dolgozni. A célunk ezzel a masszával az lesz, hogy miután ezt összedolgoztuk, a tepsiben felsorakoztatott húsokra szépen rá fogunk locsolni, el fogjuk rajta oszlatni. Itt vannak a húsok, és itt látható, hogy milyen állagú lett ez a masszánk. Ezt szép egyenletesen a tepsin felhalmozott húsok tetején eloszlatjuk, mielőtt bekerülnének a sütőbe. Miután nyakon öntöttük ezzel a tejfölös tojással,
egy 200 fokra előmelegített sütőbe fog bekerülni, alsó-felső sütésre, de előtte lefóliázzuk, és ezen a fólián kis lyukakat fogunk biztosítani, hogy a fölös gőzök ki tudjanak szabadulni. Ezután fogjuk betenni őket, és így lefóliázva 45 percet fognak bent tartózkodni. Tehát amikor ezekkel az előkészületekkel meg vagyunk, mehetnek be szépen sülögetni, puhulni. A kiszabott 3/4 óra elteltével kivesszük a sütőből, levesszük róla a fóliát, vissza fog még kerülni egy 15 percre, de immáron fólia nélkül, mert most elvégezzük rajta a szúrás tesztet, és látjuk, hogy szépen megpuhult. A vége felé pedig nyugodtan engedjük rá a légkeverést, aztán olyankor már figyeljük a színét. Ez az a kinézet, amit kapnunk kell, és kapni is fogunk végeredményül. Köretnek hátul látható brokkolis rizs, illetve egy drukkolás paradicsomos lilahagymás saláta, és ha valaki kíváncsi rá, hogy mégis mitől lett ilyen szép, fényes és különleges a kinézete, azt is eláruljuk, mert mi még valamit csináltunk vele tálalás előtt, és pedig azt, hogy némi olvasztott vajba kevert petrezselyem zöldjével átkenegettük. A háttérben ismét felsejlik a már említett brokkolis rizs, de természetesen a köret szabadon választható, mi úgy ítéltük meg, hogy a rizs illik a legjobban hozzá. És még egy utolsó ajánlott művelet, amit nem árt elvégezni, főleg abban az esetben, ha tetszenek a videóink. Van az a bizonyos gomb azzal a felfelé mutató hüvelykujjal, na azt érdemes még megnyomni. És íme itt látható a kitálalt finomság, sajnos videón keresztül illatokat és ízeket nem tudunk közvetíteni, ám ha kipróbáljátok ezt a receptet, biztos, hogy nem fogtok csalódni. Aki nem szeretne lemaradni a tartalmainkról, nyugodtan iratkozzon föl, jó étvágyat és sok kellemes kettenfőzést kívánunk! Sziasztok!